Erik! Ő nem béna. Üsd, üsd, üsd. De tudok ám sokkal erősebbet is. A papucsok. Ott maradnak a papucsok. Ott hagyod a papucsokat. Nem szeretném, ha veszekednétek. Miért? Mi a baj, fiam? Mondd meg. Az, hogy azt akarja, hogy a papucs ott ne ott legyen. Erik, nézzük rám, hogy Na, nyugi. Dori. de nagyon vág ez az